Érkeznek is finalistáink, az 5 döntős, aki 4 hónapra kapott egy olyan lehetőséget a műsortól, amely nem csak a testüket, hanem az életüket is megváltoztatta. Nagy Dóra, a mindig mosolygós turnémenedzser, aki alatt nemrég még 100 kg-ot mutatott a mérleg. Hajcsik Anett, a dunaújvárosi óvónő, aki szinte belebetegedett a túlsúlyba. Szexárdi Zsuzsa, a 4 gyermekes anyuka, aki megelégelte, hogy zsírpárnái miatt nem kell a férfiaknak. Tóth Mónika, aki a műsor során a boldogságát is visszakapta. És Magyar András, egyetlen férfi versenyzőnk, aki szó szerint gyűlölte hamburgerektől eltorzult testét. Futás fel a lépcsőn, és ott találkozunk, jó? András és a 4 hölgy a mai döntőben ma találkozhattak először 2 hónap után, ugyanis mindenki saját maga külön-külön készült erre a nagy napra. Borzasztóan izgatottak, mert életük egyik legfontosabb pillanatához érkeztek.